most megjelent OpenAI modell meglepte a kutatókat is. Az O4 Mini High-jal kísérleteztek. Összegyűlt több matematikus, a világ legjobb matematikusai, és levizsgáztatták a mesterséges intelligenciát. Azt írta a kolléga, hogy ő azt látja, hogy jelenleg nagyon jó segítséget adnak a matematikai problémák felvetésében és megoldásában. Pár éven belül nagy valószínűséggel már teljesen önálló eredményekre is tudnak jutni majd ezek a modellek. Egyébként a Sam Altman az OpenAI-tól pont azt írta le nemrég egy tanulmányában, hogy szerinte olyan 2027-28 környékére jöhetnek azok a modellek, amiknek teljesen önálló találmányai lesznek, vagy önálló elméleteket fog alkotni. Ebbe a környezetbe érkezik meg ugye Miha Kaufmannak a levele a Fiverr-ös kollégáknak. Ebben azt írja, hogy hát bizony, kedves kollégák, én nem haragszom senkire, de hogyha nem szeditek össze magatokat, nem lesztek az adott területeteken mesterei a saját szakmátoknak, akkor pár hónap múlva lehet, hogy nem lesz munkátok. És azt mondja, hogy a könnyű feladatok el fognak tűnni. A nehezebb feladatokból lesznek a könnyű feladatok, és a lehetetlen feladatokból lesznek a nehezek. Tehát itt van egy óriási challenge, méghozzá az, hogy valójában mit is fogunk mi emberek csinálni.